Lackóval jövök, a Nagy Lackóval. Nagy Lacika visszahozza. Írok igazolást. Laci ír igazolást. Ez brutál, bazd meg, hogy néz ki. Hihetetlen. Le is fogja megyek követni. Hát ez brutális. És nem is pároztattam, ha mi van? Nem szóltál, mikor ott jogott az orsóban? Szóltam a kisfiúnak. Hát de nekem nem szóltál, mikor ott jogott. Szóltam, hogy hozd az evezőt, nem emlékszel? Aludj a fához, vagy ide. Ide. Jó. Ott megfogják a csónakot az egyik felé, akkor jó. Ott a csónak szélén. Ne állj fél, már láncot még rángatják. Szia! Itt a kontra, a tükök nem Fogjad, lehessen a vízbe. Vegyétek vissza vízbe. engedni. Az meg brutális. Brutális. Nagyobb? Hát ez nagyobb. Ez nagyobb lesz, az 100%. Nem nagyobb. Ricsi. Viszont a farka meg van jelölve. Jaj. Múltkor lehúgyoztam és kimondta. Ira van írva neved. Van írva nevem. Szájbilincset belőle, Balog. Brutál, bazd. A médiasztár mosolyogja. Bár ez az RTL klubban. Fókuszban, ne? Emeld fel! Mi van vele? Ha már nem is. Lacika, csinál neki. Foglalakot. Fajfa. Hello, szia! Nem tudom, a rástátok éljen. Te, ha vigyázzuk a farka, akkor volt azt jelenti, hogy 10 hektár van. Jó. Jaj, nem a hozott panelkővel, te. Leköszöntem fel itt. Farban. Most teljesen jó. Rutykó, vagyis Rutykó. Annál kimutatom. Na, ki nem látta valami? Hülye. Várj egy kicsit. Hozva kezdőket? Kell még egy szó, mielőtt mennél. Kell még egy ölelés, ami végig elkísér. Az úton majd néha gondolj reám, ez a föld a tiéd, ha elmész, visszavár. Nézd rám, és lásd, csillagokra lépsz. Nézd